Spirit FM 92.9. A nagyváros hangja. A jelen heti lap birtokába került egy előterjesztés, mely szerint egyszerűsítheti a kormány a nem uniós országokból érkező személyek ideiglenes letelepedésének és munkavállalásának engedélyezését. Mint írják, a cél érdekében úgynevezett egyszerűsített turisztikai vízumot vezetnének be. Dávid Ferenc közgazdásszal beszélgetünk mindezekről. Akit köszöntök a telefonnál, jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok, üdvözlöm! Most az a helyzet, hogy én Hollik Istvánnal beszélgettem ugyanerről az ötletről, vagy részben erről, és ő azt mondta, hogy itt nem arról van szó, hogy egyrészt azt mondják, hogy senki ne jöjjön ide semmilyen okból, migránsként, mert itt nem erről van szó, itt arról van szó, hogy ezek az emberek, ezek nem telepednek le Magyarországon, hanem csak átjönnek dolgozni. Ön hogy látja ezt a kettősséget, ugye, hogy hát külföldön is azt mondja a miniszter, a külügyminiszter, hogy micsoda ötlet az Európai Uniótól, hogy gazdasági migrációt erősít? Kettős beszédnek a legjobb példája, ezért megmondom őszintén, olyan nagy érdeklődéssel nem szoktam hallgatni sem a külügyminiszter urat, mert ő is szokott ezekben a kérdésekben nyilvánulni. Holdik urat nem hallottam, de hát ön ilyen hitelesen idézte. Maradjunk annyiba, hogy ők a politika céljai szerint nyilatkoznak. A magyar gazdaságban ennél racionálisabb eljárásokra van szükség. Ugye ebben az írásban is, amit a felvezetőben idézett a kolléganője, teljesen világosan lehet kitűnik, és eddig is tudtuk, hogy Magyarországon elsősorban az élő munka, tehát a fizikai munka tekintetében nagyon nagy a hiány, és ez most a Covid után fokozódott. Világos, hogy megoldást kell találni. Én persze nem mondom, hogy biztos, hogy ez a legjobb megoldás, mert Magyarországon azért létezik, hogy nem strukturális munkanélküliség, tehát rossz elosztásban létezik magas munkanélküliség is, de semmiféle meglepő dolog nincs abban, hogyha a magyar vállalkozók nem tudnak várni a magyar munkaerőpiac viszonylag lassú mozgására, és a kormány ezt észleli, és egy egyszerűsített eljárással olyan országokból hív, Európai Unión kívül olyan országokból hív munkavállalókat, akik ezért a viszonylag alacsony bérért, de az övékénél magasabb jövedelemért eljönnek. Az Európai Unióból ugyanis képtelenek idehozni munkaerőt, már Romániából és Szlovákiából sem jönnek. Tudjuk azt, hogy a határ mentőről már a magyar munkavállalók járnak ki Romániába, illetve a szlovákiai autógyárakba. Tehát én azt gondolom, hogy ez a megoldás, ez egy teljesen legitim, és nem azt mondom, hogy jó, de nyilvánvaló az államnak az elsődleges felelőssége a magyar munkaerővel való gazdálkodás, és az nekik való munkahelyteremtés, de nem ördögtől való ötlet, hogy néhány tízezer ember, hozzáteszem szervezett módon, és jogi keretek között idehoznak. Kettő, amit fontosnak tartanék mondani ezzel kapcsolatban. Nem lesz szimpatikus feltétlenül, de azt is tudni kell, hogy ezek a munkavállalók, akik akár távol-keletről, akár közel-keletről jönnek Magyarországra, de akár szomszédos Ukrajna keleti részéből, tehát nem a magyar területekről, ezek a munkavállalók, hogy mondjam, kezesebbek, mint a magyar munkavállalók. Nem ismerik a jogaikat, nem ismerik a nyelvet, nem olvassák a munkatörvénykönyvet, nem lépnek be szakszervezetbe, tehát azt kell mondanom, hogy kihasználhatóbbak, túlórára foghatók, nem bonyolódnak béralkuba, bérvitába, örülnek, hogy kapnak fizetést és egy munkásszállást. Azt gondolom, hogy ebben van vállalkozói érdek, még ha nem is szimpatikus és nem is vonzó ezt így kimondani. Ön ugye főtitkárként egy munkaadói érdekképviseletnek az élén volt. Főtitkárként. Hát mondom, tehát, hogy akkor ezt az álláspontot jól ismerte. Azért kérdezem ezt a felvezetésképpen, mert Hollik István azt mondja, hogy egészen új jelenség a turisztikai ágazatban ez a fajta strukturális munkaerőhiány, és ezért változik a magyar kormánynak ez az álláspontja. Miközben egyébként például Orbán Viktor 3-4 évvel ezelőtt még azt mondta, hogy a gazdasági bevándorlás rossz dolog Európában, nem szabad úgy tekinteni rá, mintha annak bármi haszna lenne, mert csak bajt és veszedelmet hoz az európai emberre.
megint meg kell mondanom, hogy egyre különösebben sem a miniszterelnök, sem Holdik úrnak a politikai nyilatkozatai nem nagyon érdekelnek, de azért azon meglepődtem, amit most mondott fél mondattal, hogy ők most meglepődtek, hogy a turisztikai ágazatban munkanélküliség van. Szeretném jelezni önnek, hogy már a járvány előtt nagyon nehéz volt a turisztikai ágazatban, a vendéglátásban és a kereskedelmi vendéglátásban. De az nem csak szezonális volt például a Balatonnál? Konkrétan tudjuk, hogy komoly szezonális problémák voltak. Azt el tudom képzelni, hogy most már nem szezonális a probléma, így közben azt se felejtsük el, hogy ebből a szakmából az elmúlt évtizedben nagyon sokan mentek el külföldre. Tehát nem kell meglepődni, és most, hogy egyébként valamennyire, bár most a járvány negyedik ciklusában most bizonytalan vagyok, de akkor, amikor úgy tűnt, hogy megúszuk három menetbe ezt a történetet, tehát nem jön a negyedik ciklus ilyen drámai módon, nagyon sokan visszamentek Nyugat-Európába dolgozni. Tehát én el tudom képzelni, hogy ez a hiány valós, létező, meg kell oldani, ezt a kormány, ha megteszi, nagyon helyes, mert még egyszer mondom, nem szabad szervezetlenül hagyni, ő mondja majd meg a kvótákat is, hogy mennyire jöhetnek, csak ez a politikai mellébe ez nem igazán kellene, pont ebben a pillanatban, hisz ön is érzi az ellenmondást. Ugye Szijjártó Péter 3-4 hónapja azt mondta, hogy globálisan 114 millió munkahely szűnt meg, ennek jó része ugye Európában. Ebben a helyzetben nonsens arról beszélni, hogy hozzunk be még több munkavállalat az Unióba. Ezt arra mondta, hogy az Unió a kék kártya reformot, egy rugalmasabb foglalkoztatást céloz meg. Ezek szerint ez a 32 000 munkahely, amelyre nem uniós országok munkavállalót hoz be, ezek szerint ez nem tartozik ebbe a kategóriába. Vagy igen? Azt, hogy hova kategorizálja, azt én nem tudom, de az egészen biztos, hogy a magyar gazdaságnak erre, hogy mondjam, alapos vizsgálat után rájöttek, hogy erre a 30 000 munkavállalóra szükség van. Szijjártó továbbra is nyilatkozhat bármiféle dolgokat, a gazdaság, a politikai szlogeneket felülírja. Egy gazdasági szükségszerűség van, a magyar vállalkozóknak kellenek ezek a fizikai munkások, és a kormány nyilvánvalóan ebben fog valamiféleképpen segíteni. Még egyszer mondom, az intézkedés, azt nálam, bár a részleteit nem ismerem, remélem, hogy kellően körüljárt, remélem, hogy azokban a szakmákban hoznak csak be, amelyekben hiány van, ez nagyon fontos, tehát egy alapos vizsgálatot igényel, ebben az ágazatban hiány van, a többivel szerintem nem érdemes foglalkozni, legfeljebb széttesszük a kezünket és csodálkozunk, hogy így tesznek és így beszélnek. Nincs ez mindig szinkronban. Dávid Ferencnek nagyon köszönöm a beszélgetést. Én is köszönöm, hogy megkeresett. Viszont hallásra.